Manapság már egy beruházói egyeztetésnél nem feltétlenül az a kérdés, hogy az érintett vállalat technológiailag meg tudja ugrani azt a szintet, ami a beruházó elvárása. Az új üzletek jellemzően a HR asztalán, vagy részint már a HR asztalán dőlnek el, milyen ajánlatot tudunk tenni a megtartásra, milyen ajánlatot tudunk tenni a képzésre, az utánpótlás nevelésre, az utódlás tervezésre vonatkozóan, és milyen ajánlatunk és elképzelésünk van magára a foglalkoztatáspolitikára vonatkozóan. Mondjuk már egy fizikai munkatárs betanítása, pótlása is már milliós költség, fejlesztő mérnöknél meg már 3 milliós költségről beszélünk per fő, tehát azért, hogyha ilyen több száz fős kilépő állományunk van, akit pótolnunk kell, azok kőkemény számok már. Stabil csapat, ha most szellemi szinten gondolkodunk, az egy lojális csapat, egy olyan környezetben működik, egymással úgy működik együtt, hogy pszichológiailag biztonságban érzi magát, ezáltal sokkal kreatívabb tud lenni.